gyerekek, itt vagyunk még egyszer. Sziasztok! Igen, és itt van Lédusz is. Sziasztok, itt vagyok. Nem látszódik, loptoknak. És akkor most játszunk Az agar Jó. második részben. Nem első rész, mert az első már nem vette. Pedig felvettük 20 percet. Kb. Ott vagy Roli? Ja, nem. Roló 1. Itt az L. Ja, azt tímelek vele a Google-éval. A Google, a top 1. Ja, de nem ad neki. Várjál, mert szerintem még üldözünk. Roló 1. Tök jó név. Öcsém nem ad. Nem. Hát akkor hagyjad. Egy noob gyerek. Szerinted magyar? Nem. Itt a Google Jumbo fan. Az azt jelenti, hogy rajong. Na, a gyerek elős. Menjél úgy. Nem, direkt bunkóskodom, hogy adjunk neked. A Jumbo fan a haverom. Ha. Gyere, Jumbo fan. Úgy. A Google-nél vagytok? Nem, a Jumbo fan. Most A3. Aha. Ó, gyertek már, már én D1, C1. C1. Ott vagy. Hol? Én Roló 1 a nevem. Timpó. Hol vagy Jumbo fan? Itt a Google-om majd. Az. Ohó! Nem fogja az egeret. Hol vagy, Szabi? Nagy vagyok már. Ezt elhiszem, de... Akkor adok a Jumbo fannak. Nem. Egy A2 fekete. Hát jó, csak hát már, hogyha itt van Jumbo fan, akkor Jó van, de a top valanyadik oldal. hanyadik? Top 5. Az alst, vagy 2? Nem. Top 2-ről. Ott vagy. Hol? Nem az. Neki a tigrises fejem. Ez a, tudod, ez a denevérfej. Menjél fel vele. A2. Pépfe. Tudod. Ott vagy. Spaci, szedje! Mi a szar? Itt vagy Jumbo fan, itt van Jumbo fan. Spaci! Oh my god! A Jumbo fan. Faka! A Jumbo fan tímelt. Na gyere, hon vagy, ott vagy. Gyere. Én a C4. Gyere már fel. Nem, mert meg akarom ölni, hát nem is kell megölöm. Azt a rák, mekkora vagy. Várjál, melyek? Na, sarokba van szorítva, ennyi volt. Geci, de én meg halálba készülök. Ez a Paula. Ez a Paula már itt van. Ó, mekkora ez a Paula. Holy shit! Te hülye tudsz becézni? Nem. Jó van, akkor de én megálltam. Hát én is egy picit szaggatok. Nem menj arra, menj el már az. Kapsz egyet, azt lespacézt. Hol vagy? Meghajtál. Ki? Nem, csak izé. Ott vagy. Ja, az nem az. Várjál. Hol vagy? Ő most jelen. Jumbo fan! Csőszög! Jumbo fan! Ő elspacézott az a izé. Várjál. Itt vannak. Öcsém! Roli! Geci! Spacéz! Ez a szaf! Szép! Hát ez jó videó lesz. Csak nőnél most összeróló. Várjál, nem scout leszek, hon vagy? Agy, ez az! Ez az! Mi van? Mi van negatív? Na, na. Az a tímelje. Várj, ott egy szúróka? Nem veszi észre. Mi a szar? És nem ment keresztül. Na, na, na. Ez a... Hol vagy, Roli úr? Hol vagy? Én nem vagy 76 000 pó. Hol vagy, Roli? Hát, Hol hát vagy? passz. Hát várjál. 76 000 ponttal. Itt velem jött egy gyerek. Most jelenleg ő a C5-ön van.
Igen, cél. Halljál meg, azt utána. Nem. Hát oda dob. Nem jön csak a 5-nél. Nem, mert izénél van. Ott van. C5 meg, vagy D. Puma. De ő már tímmel. Ennyi. Gyere már, Szabi, annék, mint a hülye. C4-nél vagyok. Na, közel vagytok, akkor mehetsz is. De C4. nagyon kicsi vagyok. Itt van. nézd. Gyere ide, Szabi, ott De a miért szúróka. Aha, ott van. Légy meg eszed. Szúrókát, a szúróka. Aha, már nem tud elmenni. Azt most már adok. Csáj. Mekkora vagy így? Azt nem is spaca vagy valami. Itt vagyok, ne félj. Most ne adjál, mert akkor nagyobbít oda. Mindjárt vagy ez a macska? Mert hívja a kiskölykét, hogy Spacézz oda. Ezt így szokás csinálni. hívja, Direkt fel kell hív. hogy jöjjön. Tényleg. Aha. Még kicsit spacéztál. Két vala. Van egy nagyobbik cicám. De cuki. Pif! Na, mi van, buzi? Most még már tímelne. Hát, hőség már Anna. Ki? Az egyik gyerek, aki már több mint 5-szer lespacézik, aztán most még már tímelne. Hát. Ezt a picit megeszed légy. Igen. Amúgy nem adnám. De ez a Jó mi nagy a- van? Jó nagy a top egy geci. Megyünk. Azt elbassza, Roli. Nem, hogyha Szabi nem jött volna ide, és Szabi most... Szépen meg fog van. Pif! Jó. Na! Geci. Genyó. Meghalt. Nem. Ugyan. Nem tudja a máskat megenni. Ó, hol vagy? Jó, megyek oda fel. Geci, bassz meg! Szobdalna, te geci! Bocsi a káromkodásért, csak ilyenkor... Olyan nagyok vagyunk, de még mi így se Ez az! Nehogy ráspacéz. Nem. Nem te belőle kiteli. Direkt tévedek, hogy elcsetesz a lédet a püffek. Na most jó. Ott a haverja. Hát az kicsi. Mi van? Negatív. Na mehetsz áll. Oda, állj. Most Ott én van Jumbo fan. Ó, az a hülye Jumbo fan. hol van? Hol vagytok? Nem kell jönnöd, mert hülye az a Jumbo fan. De hol vagy? Mert top 1 vagyok, és ott van. Gyere már, Roli! Megye! Csak hú. Jó, fent vagy. Nem sokkal látasz. Ó, a gyerek, itt vagy. Ezt te vagy? Aha, Aha, ez ő. igen. Ott a szúróka. Ne, menj fel. Rád akarja küldeni. Püff! Szép. Szép. És most hogy fogom? Hagyjál meg már belőlem legalább 2. Hát jó, csak hát engem még üldöz ez a Hát. pumpa. Menjél már arra! Direkt beléd nyomom, hogy véletlenül se tudjon megölni. Te összedjél a pontot, légy. Ott se tudjuk megölni. Kibaszottuk ezt. Te szeriós. Pieles. Ott! Az asd! Ne hagyjál! Te hülye geci! Hülye. Hát Tévét és Sirius, hagyjál már. Hát Sorry, persze. van. hát ez. nem sokára izé bele, ez az. Ez az. Amúgy itt vagyok. Látlak, nem idegok. TVT Jumbo. Jó nev. Ott a szúróka. Tudom. Jó van, na. Azt spacézz le. Jó, úgy ennyi király. Te bú! Oh. Te nagyon tudsz káromkodni. Hát jó, hogy lespacézek. Hát nem Hol vagy? Úgy. Ilyen süket vagy? Igen. Na, hol vagy? Aj! Nem, De jó, azt szerintem ennyi lett volna. nem még, mert Hol vagy, Roli? Roli! hát én az a 3
Megyek felfele. Ez a TVT haverkodik velem. Hát ne Az haverkodjon. mi volt? Légy. 20 másodperc alatt elérte a 10 000 pontot. Ki? Szabi. Világrekord, nem? Hát. Ez Roli. rekord. Mi? 100 000 pont. 11 000 20 másodperc alatt. 11 000 pontot szedett. Ott vagy. Hol? Ott. Egy lila Ja. vagyok. Király, tesó. Tessék. Nem vagyunk tesó hülyenek mindenátok. Csak spanok vagyunk és mindegyik egymást. És nagyon jó haverok. Jaj, tudok kettő. Ja, ott van. Adjad. Na, úgy, kontroll! Nyomassál be! Csój, mennyi Szép! Ez az! meg Mi van van? ölve, meg... 80-87 000 pontja van Lidus Master. Ó, jó, sok. Ez egy kurva jó videó lesz, ez egy jó. Szerintem ettől lesz. 10. Feliratkozom. Legalább 10-15. Ott a szúrókos patrész be. Csak kár, hogy nincs Hol? itt a Szabi szemszöge, bár azt meg tudtam volna csinálni, hogy itt van a Szabi szemszöget, a mögé. Aha. Ja, mint másoknak. Ne, neki ott. Nem neked adnám, hogyha itt lennél. Spacész bele rolóba, azt menj. Úgy hiszik. Menj is. Ezt nagyon elcseszted roló. Gyere arra. Ne adj nekem, mert még a végén megvan. Hát gyere ide a másik óra arra. Minek itt vagyok. Jó, hú. Középen át akarok menni. Nem. Jó, sokat itt. Na, hogy spacél semmi. Miért? Mert. Mert véletlen kinyílom, na majd most spacész. Nem. Ott van a Jumbo Fan. Nem adjunk a Jumbo Fannak, Mert mert... az imént megölte. Há. Az egyik haverja. Beszéltek. Az a top 2-t megöltük. Az is leduszt. Itt egy gyerek. Nagy. Nem nagyon. Ott egy nagy. Tényleg, Paula 7 ott van. adjál. Menj el. Menj el. Nem baj, de Spacész. legalábbis Szabi hamarabb meg tudja ölni. Na, igen. Jó? Király vagy. Ó, Szabi, hát pont itt vagy. Ezt a madarat ölöd. Nem kell, azt túl csak. Nem kell, mert... Még a végén szólóka vagy valami. Há, de... Majd a spacéz akkor ma. Majd jó nagyok vagyunk most. Ja, eléggé nagyok vagyunk. Nem, már mennyi pontunk van. 87 000 Lidusnak, 81 000 meg... Vigyázz, itt lesz egy szúrókák. Na, hol van? Itt Rolónak kettő. már most megy perfekció. Ja, 10 000. Milyen 10 000? 30 000, bocs. Milyen a 100? Itt vannak, ez az. Ja, ott a izé. Spacész bele. Várjál most. Nem baj. No problem, menj. Nehogy spacézzek. Dehogy hülye azért. Ott vagy! Jó van. De most ne azzal foglalkozz, hanem azzal, hogy megkérem. Ja. Most idején a top. Amúgy az egész szagar nevezetű ilyen játékban az a rossz, hogy megy lefelé a bontot. És ennek tök tiszta hű. Ha nem menne, akkor már mindenkit meg tudna lölni 5 perc Ha. alatt. De egyből, hogy befoss. Spacéz rázom, jönne. Ó, itt egy Ne szúrókat. öldölsz, hát miért te? Mert úgyse tudod megölni. Inkább adjad neki. Hát. Még a sima garpontban is jön, ott a szúrok. Itt Na, a itt jobban vagyok, van. Ó, elspacézott az a madár. No, most megdöglött. Adjad! Spacész bele, roló! Bum! Kinek Még adtad egy. te? Ja. Ez az! Kinyírtad, de nagy problém. Mehetsz is. Ó. Hol vagyunk majd? Mert a madár geci jön. Mi? Jó, hát azt Hol vagy, hol vagy? Ennyi. Ennyi lett volna ez a videó, sziasztok! Sziasztok, és itt volt velem Lédusz. Vagy itt volt Sziasztok, Lédusz. te Roli!
Hát hogy már vége a videónak, Hát szóval akkor gyere már, tényleg. Na, És nem kell azért most meghalni. köszönjük. Sziasztok! Sziasztok!